Alapvetően semmi extra, hogyha mondjuk egy sima csirkés ráment teszel, tehát nincsen benne se polit, se vérhaspióca, meg ilyen hasonló hülyeségek. De rohadt jó. Zöldségek, a hús benne. Jó, vannak ilyen tengeri herkentyűs rámenek is. Egyébként. Ott a végén van valami. Ezért kellett ezt a részt szétszabdalni 3 szintre, mert egyszerűen a gép nem tudja az egészet fejben tartani, mert akkora. Nem feltétlenül csípős. Van csípős rámen, de vannak nem csípősek. Hát fűszeres, de nem nevezném csípősnek. Én, aki a csípősre egyébként érzékeny. Nem, tehát a rámenből sokféle van. Snake, I did it! You got past security? Bingo! Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Na és akkor itt van a titok az új atomfegyver mögött. The nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. We learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? Oh. I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. Damn. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Na, akkor az új atomfegyver mögött a nagy titok, hogy nem lehet egyrészt nem lehet feltartóztatni, 2 nem jelenik meg a radarokon, szóval mivel nem használ üzemanyagot, mert ugye a railgunnal lövik ki, ezért olyan, mintha nem is rakéta lenne, hanem csak egy töltény. Egy robbanófej töltény. És ezzel már ilyen nemzetközi konfrontációk lehetnek, mert nem minősül rakétának, plusz az, hogy mivel hát nem lehet a radaron kiszúrni, ezért egy ilyen hát elég nagy veszélyt jelent, hogyha rossz kezekbe kerül, és ugye most nagyon rossz kezekbe került. Ugye, de még sosem tesztelték le élesbe, csak szimulálták, és ugye ez a gyakorlat azért volt, hogy ezt leteszteljék, és hát olyan jól mentek tehát olyan jó eredményei voltak ennek a gyakorlatnak, hogy ki is mentették azonnal egy lemezre, ezt adta nekünk oda Baker elnök, és ezt vette el tőlünk Ocelot. És akkor még ezt meg itt megmutatom. Most így elkezdett fájni a fejem így a bal oldalam, de nem olyan kellemes.
hogy ha itt belenézünk, hol van a távcsövünk? Mindig nem olvad fel a izé. Egyrészt az, hogy ott mászkál egy őr, de az minket most nem érdekel. Ott van a Szelott bácsi. És van itt egy alak, aki fel alá mászkál. Hát már lehet látni, hogy ki az. Jaj, köszönöm szépen, Lidérc, mindjárt. Magyar rámen kb. A raguleves, de más a konyhavilág. Azt nem tudom melyik. Sűrű leves rendszerint rizs tésztával, sokféle ízesítéssel. Igen, nagyon sokféle ízesítésben van, de... Fú, itt ahogy... A belvárosban most azért találtunk egy ilyen tök jó rámenezőt, egy ilyen icipici kis helyt, fú, nagyon finomakat csinálnak. Tehát a ráment azt ne keverjük össze azzal a cuccal, amit ugye lehet kapni boltba, hogy kis pohár, beleöntjük a vizet, a jó forró vizet, összekeverjük és kész, az nem rámen. Az egy instant leves. Köszönöm szikla. Babek. Na halló Zoddi, hello. Megint sírni fogsz? Nem, a Sniper Wolf már megnyugtattuk, vagy kiiktattuk, vagy nem tudom mit csináltunk. De a zenék azok eszméletlenek még mindig. Na várj, itt most lesz egy őr, azt viszont most már muszáj leszek kiiktatni. Azt is. Mert a franc fog itt lopakodni most. Nem is tudom, hogy tudnám ezt megoldani, úgyhogy ne vegyen észre. Stun granáttal talán. Hol van az a hülye? Ott van. Hogy? Mi újság, Zoli? Hogy telt ez a jóságos hétvége? Na, megvan a szokom. Ó, dobta a ration-t. Ami még mindig nem olvad fel. Snake, Did you find it? no. I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Arms Tech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Ezen a játékon mindig sírok, a diplomaosztós hétvége volt, egyik ismerősöm szerzett olyan használhatatlan papírt, aztán arra ettünk-ittunk. Aj, bazd! Did you find the file for the override system? Just wait a little longer. I found out a lot De jó about volt. the arms industry, though. After the Cold War ended, the United States slashed its defense budget by more than 15%. Naturally, the arms industry was severely affected. It resulted in an orgy of mergers and acquisitions. Some of the big arms conglomerates today are made up of what 10 years ago would have been 20 or more smaller arms companies. Arms Tech is one of those. But we lost our bid to produce the U.S. Air Force's next line of fighter jets. Then we took a stab at civilian applications, but that was a failure too. The company was about to go belly up. Ironically, the Defense Department was in pretty much the same situation. Thanks to big budget cuts, they were forced to turn to the private sector to help fund their weapons development. On top of that, the government began to actively export their advanced weapons technology to the private sector in order to maintain a high standard of quality in the country's defense armaments. Eventually, they decided on a joint development project for new weapon systems between the DoD and the private sector. And since both sides were in such bad financial shape, that's where all the back scratching came in. So there was another reason for the joint development of Metal Gear, huh? It wasn't just President Baker trying to keep Arms Tech afloat. Egy kis marketing, tehát az, hogy mi motiválta a Bakeréket, hogy a Metal Gear-t kifejleszek. Nem csak az, hogy gazdagok legyenek, hanem az, hogy életben tartsák a céget. Na, kiolvadt a ration végre. Változatosság kedvéért megint egy kis duma.
Biztos nem vette észre Ocelot. Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No, there's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox-Die vaccine in our demands. Fox-Die. It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox-Die was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Golukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Golukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours! What about your promise to Colonel Golukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is entered again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Armstech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive.
Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the President was talking about? It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got 1 of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy? Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in 1. Clever. Can you see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Damn! Akadta volna szorosabban is. The key fell in the drainage ditch. Snake! This is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Snake, you've got to get that key. Na, gyorsan vissza kéne szerezni azt a jó kis kártyát. Jaj, akkor csak jól emlékeztem. Na, mikről voltak ott fent szók, ugye, mert Rosszalot említette, hogy a PAL kódokat beütötték, ergo élesítették a robbanó fejeket. Utána a Liquid átállította a célpontot egy oroszországi, tehát az eredeti orosz célpontot, igen, ott fel kéne menni, Snake. Mondom, fel kéne menni ám! Vagy rohadjál meg a... Köszöntem. Ez kellett volna az előbb is. Jó, eddig tartott. Tehát átállította az eredeti orosz célpontot egy kínai célpontra. Egyrészt azért, mert ugye Mindoszalot, aki ugye orosz, meg az ő haverja Gurlokovics, aki ugye készül megvenni az egész Metal Gear rendszert. Hát gondolta, hogy nem szeretnék látni, hogy az szülőhazájukra egy atombombát dobnak. Ahova meg dobni fogják, az meg amúgy is egy ilyen nukleáris fegyvertesztelő helyszín. És hogyha oda dobják, akkor még az egészet el lehet tusolni ugye a nyilvánosság elől, és akkor valószínűleg majd Amerika akkor hallani fog afelé, hogy teljesítsék a követeléseiket. De rohadt nehéz itt mellé menni, hallod? Ugye a követelésben benne van $1 milliárd is, amit majd arra akarnak használni, hogy a genome katonákat kigyógyítsák a nem tudni milyen korból. Ugye meg lett említve a Fox Die-nak az ellenszere, hogy az is hozzá van adva a követelésekhez. A Fox Die-ról kiderült, hogy az valami szer, ami öli az embereket. Először megölte Octopust és a Baker elnököt, tehát ez okozta a szívinfarktust. És most kéne nekem nem is tudom már, hogy mi. Talán az aktakereső? Infrával is meg lehet nézni, de... Várj, pedig az lesz az. Az egy bomba volt, zseniális, még egy bombát fel lehet szedni.
Hát elkéstem. Snake, did you find the key? No, it's not here. Don't be ridiculous. You saw it fall into the drainage ditch, didn't you? The drainage ditch. Mindjárt folytatom a Isn't there mesét. something odd about it? No. There are a lot of big rats, though. That's it, Snake. A rat must have eaten it. Now who's being ridiculous? No, I'm right. There's no other possibility. Rats eat all sorts of things. There's nothing unusual about that. Na, valószínűleg egy rohadt nagy patkány fogta és elvitte a... Snake, a rat ate that key. Elvitte a kulcskártyát. Ki kéne innen menni, mert ide fogunk fagyni. Úgyhogy mindjárt levadászom, csak addig az egyik ágyút azt én eltüntetem. Na szóval, ugye Gorlukovicsról már beszéltünk, tehát ő Liquidnek a haverja ugye az orosz hadseregben. Ő az, aki lefoglalta a Metal Geart a Hinddal. Csak még vár, hogy a tesztkilövés az eredményes legyen. Mi volt még? Ja igen, aggódnak, hogy Mantis halálával ugye elkezdett lekopni a Genome katonáknak a tudatmosása, mert ugye ez az egész zendülés, ez nem ilyen logikus érvek alapján hozták elő egy egész seregnél, hanem az, hogy Mantis segítségével kimosták az összes katonának az agyát, hogy nekik bizony fel kell lázadniuk Liquid vezetése alatt. Aztán végül Liquidnek az a zseniális ötlet támadt, hogy inkább ők beássák ide magukat, hát meg végül is robbanófejt van, pénzük lesz, étel feltételezem dögig van, vagy dugig vannak vele. Úgyhogy nincs is más hátra, mint az, hogy kinevezzék ezt a helyet egy új Outer Heavennek, ugye ami Big Bossnak az álma volt, hogy egy olyan hely legyen, ahol a harcosok számára mindig van hely. Egy ilyen katonai nemzetet akart mindig létrehozni. Ez volt ugye maga az eredeti Outer Heaven, az első Metal Gearben, meg Zanzibarland a 2-ben. És egy nagyon fontos dolog, amit kiderített Otakon, én azt fogom csinálni egyébként, hogy taposóaknákat fogok telepíteni a szellőzők bejáratából, a patkány szokott mozogni, de várjál, csak én tudom... Várjál, nem látom a radaron, hogyha ez be van kapcsolva. De, most viszi erre. Most visszament. Na jó, berakunk ide egyet, aztán majd egyszer majd meg lesz. Most jön ide. Figyelj. És miért nem robbant el be, drága? Ó, banyek, na várjál. Elég érdekes pillanatban kaptam el. Most robbant be. Ott a kártya. Na szóval a PAL kulccsal kapcsolatban, amit most ugye üldöztem, ugye ez a 3 kulcs kell, nálunk meg csak egy van. Na ez 3 az egyben kulcs. A hőmérséklet változtatására megváltoztatja a kulcs az alakját. Ezért 3 különböző zárnál lehet. Ez semmi extra nincsen ebben, tényleg vannak ilyen dolgok, hogy különböző hőre megváltoztatják az alakjukat. Akár egy kulcskártya is lehet, ami hogyha mondjuk hideg hatására úgy alakul át az áramkör, hogy másképp fog zárni, és akkor egy másféle zárat tud benne kinyitni egy számítógépbe. Jégtűz szoba? Igen. Először kell egy szobahőmérsékletű kulcs, aztán egy fagyos megézé, de a lényeg a kulccsal kapcsolatban, hogy csak egyszer lehet használni, és ráadásul a kulcs úgy működik, hogyha a detonációs kódokat beadták, ergo élesek a robbanófejek, ha akkor használjuk, akkor deaktiváljuk a robbanófejeket, tehát nem lehet használni. De, ha nincsenek beütve a kódok, akkor ezekkel a kártyákkal aktiválni tudjuk a robbanófejeket. Tehát a jelenlegi állapotot változtatja meg mindig. De hát ugye Ocelot azt mondta, hogy beadták a kódokat, aktiválták a robbanófejeket, tehát már csak arra várnak, hogy kilőhessenek, de mi ezekkel a kártyákkal meg tudjuk akadályozni a kilövést. Egyébként a hőre emlékezős anyagból vannak például azoknak a kábeleknek a szigetelése, amikkel én dolgozok, srácok, tehát az nagyon zseniális. Megnyúzom a kábelt, össze-vissza vannak hajlítgatva meg minden, hő hatására visszaugrik az eredeti alakjára. Nagyon... Ja, azzal szoktam szórakozni, hogy meghőkezelem őket, és akkor a szétnyílt szigetelés, az így újra összeáll ilyen kábelformára. Semmit nem lehet vele kezdeni, de van tök buli.
Na azt mondja, hogy most jelenleg hogy állunk a kártyával. Itt van egy palki, és ugye itt van most pont szoba hőmérsékleten van. Az a szimbólum van ott. Nem az, Snake, nem az. Igen, mert nem abba a notebookba kell dugni. Nem bírok beszélni, nem tudom miért. Még relatíve kialudtam magam. Az lesz az. Szia Saurus, szia, mi újság? És Apache helikoptereknek. Okay, that takes care of pal code number 1. Now, pal number 2, freeze the key. Na, most meg kell fagyasztani a kulcsot. Tehát nagyon egyszerű a dolgunk. Ó, hogy rohadjál meg. De kár volt belemenni. Elfelejti. Elhát. De itt az őr az itt lesz. Igen, ezek respawnolnak folyamatosan, már ugye nem tudja megjegyezni a rendszer. Ó, lekanyarodott, na várjál. Megvan. Velem bizony, én is meg vagyok, most az előbb elkezdett egy ilyen fejfájás így rám jönni így a bal orcámon, de úgy néz ki, hogy most már el is múlt. De tehát most vissza kell menni a fagykamrába, és addig kell ott mászkálgatni, még a kulcs kellően nem fagy, aztán gyorsan vissza kell jönni, meg különben kiolvad. Hát ez most egy ilyen oda-vissza mászkálós cucc lesz, ezt így oldották meg. Feltételezhetően csak azért, hogy kitolják a játékidőt. Mert ugye érezték, hogy ez már ilyen rövid, de mondjuk azért a 90-es évek végén azért egy ilyen játékot, hogy mennyi idő alatt tolták, egy ilyen 10-15 óra alatt úgy elsőre. Hamarabb is meg lehet csinálni természetesen ilyen 3 órán belül, hogyha elnyomsz mindent. De úgy érezték, hogy erre szükség van. Plusz annak a történetnek még olyan fázisai, amiket még nem tárgyaltak ki és szerettek volna. Ezért kellett olyan hely, ahol még tudja húzni az időt. A vízben nem tudom lehűteni, mondjuk ott megy a HP-m is. Nem kísérletezek. Menjünk a rendes helyen, csak ahhoz kell a csávgranát. Ja, meg először a kulcs. Fú, ezt de imádni fogom a Metal Gear 2-be, hogyha ezt már nem kell csinálni, hogy állandóan elő kell venni a ajtónyitó kártyákat. Na, előveszük a palkit. Mi úgy? Már most. Mi ez a sárga hó? Ez a chaff gránátnak a hatása. Megzavarja az elektromos berendezéseket. Ugye van egy chaff gránát, ha eldobok még egyet. Na, és ezzel voltaképpen így megzavarja az elektromos berendezéseket, tehát a kamerákat, meg az én radaromat is, ezért nem tudom most használni. A másik meg ugye a stun granát, az meg egy ilyen vakító fehér fénnyel elvakít mindent, ami mondjuk humanoid. Egy időre úgy megvakítja. Ezekkel lehet így operálgatni. Még nem hűlt le a kártya kellően. Jól átlőtte a dobozokat. Fénygranát? Igen, az a stun. Azt itt nem nagyon lehet most csinálni, még várjuk, hogy a kártya lehűljön. Na, megvan. Eltesszük, és menjünk vissza. Ahhoz, hogy meg felmelegítsük a kártyát, egészen az olvasztóig kell visszamenni. Eljön meg a menet? HP-m az nincs sem, maxon akkor ezt feltöltjük. Ja. Az nem fog kelleni, majd a PSG1 fog kelleni. Fú. És eszembe jutott, hogy
Ugye amikor vettem fel, amikor bedigitalizáltam a Metal Gear-t, hogy majd feliratozzuk meg minden, akkor azt ugye hard fokozaton játszottam, hogy ne legyen még véletlenül se benne a radar. És hard fokozaton úgy vittem végig az utolsó előtti boss fightot, ha jól számolom, hogy hozzám se értek. Nem mondom, ezt felrakom YouTube-ra. És úristen, mennyien hitetlenkedtek, hogy ez csalás nélkül. Hogy biztos csaltál, mert ilyet nem csinál. Mondom, de csak ki kéne ismerni a játékot, mint a boss-t. Igen, régen nálam is működtek ez, hogy kitanulom egy bossnak a mechanikáját, és akkor kihasználom a kiskapukat, stb. Csak hát manapság erre már, hogy ilyen sűrűn nyomok így más-más játékokat, így ez egy kicsit úgy már annyira nem játszik, ezért vagyok bajban az Elden Ringben a bossoknál. Hát amikor meg ugye gyerekek voltunk, vagy tinédzserek, és csak ez az egy játék volt éppen meg, akkor hogy nem volt kérdés, hogy mivel játszak. Érdekes, amikor van időnk, akkor játékunk nincs, amikor meg játékaink vannak, akkor időnk nincs. Na és akkor elő a kártya. Még mindig hideg. És akkor megvan. Okay, there goes pal code number 2. Next comes pal number 3. Warm the key. Na, menjünk. Igen, most az őr az megint vissza fog menni. Ezt az őrt gyorsan leszedjük. Jó. Szegény az mindig itt meghal. Az idő pénz rendszerint az egyik van, ha csak nem öröklöd meg a pénzt. Hát igen. Egyszer volt valamilyen levezetés, az, hogy az idő pénz, de pénzért nem vehetsz időt, vagy fú, nem tudom, valami... Nem tudom már, hogy volt. De volt egy ilyen tök jó kis matematikai levezetés. Nem emlékszem, hogy mire akart az kitérni. Ja. Most vissza kell menni az olvasztó részhez, ott kell majd kavirnyálni. És akkor azzal felmelegítjük, aztán visszajönni ide, és a fagyasztótermen nagyon gyorsan kell majd átmenni. Amikor fel van melegítve a kártya, mert ha nagyon sokat tötyögünk, akkor visszahűl. El nem tudom mondani, hogy mennyire hiányoznak az analóg karok. Az idő pénz, mondta a pincér, majd hozzáadta a dátumot a végösszeghez. A pénzért úgy veszel időt, hogy van robotporszívó alkalmazott, aki helyetted dolgozik. Ez így van egyébként. Csak akkor tudsz időre szert tenni, hogyha valami gépekkel vagy programokkal időt tudsz nyerni. Vagy kiadod másnak, hogy más csinál meg helyetted, de az meg pénz. Na most már itt vannak őrök. Szerencsére olyan hülye pozícióba mászkálnak, hogy nem nagy ügy őket kikerülni. Elvitték a boilert, amit Vulcan Raven hordozott magánál. Láss, akkor irány fölfele. Jó, elnézést. Ha sikerül playlink-kel, nem playlink, remote play-el nyomatni a PS3-as játékot, srácok, akkor nagyon sok minden megváltozik nálam. Akkor egy csomó PS3-as cuccot elő fogok venni, nem csak a Metal Gear-eket. De mind a kettőnek kell lenni a szikla. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon?
Snake, have you ever heard of something called fox dye? No. Fox dye. Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but... What are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean, decoy octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah? Well, apparently, fox dye kills its victims by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the fox dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Na, a Miller mester felhívta a figyelmünket arra, hogy egy újfajta orrgyilkos fegyvert fejlesztettek ki, ami gének által meghatározott célpontokat öl meg, úgyhogy szívrohamot okoz. És ezt valószínűleg Naomi adta be nekünk a játék, vagyis a történet legelején, amikor a sztori legelején, amikor ugye beadta a nanomasinákat, meg a mindenfajta keverékeket a vérünkbe a briefingnél. Utána ugye Snake rákérdezett a dolgokra, hogy mi a helyzet Naomival, és akkor mondta az ezredes, hogy hát letartóztatás alá van helyezve, mert rádiójelet küldött az alaszkai bázisra. Hát ami nem lenne szabad, mert nem volt megbeszélve, gondolom. Így azért most éppen vallatják, hogy kinek dolgozik. Viszont volt valami a Millernek a beszédében, ami érdekes volt. Ugye megemlítette a két áldozatot, ugye, akit láttunk meghalni. Ugye egyrészt a Baker elnököt, meg a DARPA főnököt. A DARPA főnöknél megemlítette, hogy azaz decoy octopus. Na most mi nem mondtuk el neki, hogy a DARPA főnök az valójában decoy octopus. Honnan tudta? Akkor. Nem mondjátok meg, meg költői kérdés volt. Aki tudja, tudja, aki nem, az majd később megtudja.